Mindenkit, a döntő második pályával jelentkezünk Mirázsal, innen a Magyar Esport TV stúdiójából. Mellettem ugye Roberto ül, és a világításunk így megadta magát, csak minden jöjjön, de ez hamar normalizálódik, így van, köszönjük szépen a segítséget. És közben elkezdődik a késkör a szerveren. Robi? Igen, jelen pillanatban úgy tűnik, hogy a Wild ezt meg fogja nyerni, mivel már csak Flash marad egyedül 1v3-ban, és végül a Boditót is elkapja. Úgyhogy azt hiszem, hogy az első szó jogán a Wild dönthet arról, hogy melyik side-on akarnak kezdeni, ez pedig ugye értelemszerűen CT lesz. Hát kíváncsi vagyok nagyon, hogy Wild képes erre one shot venni az előbbi verességért. Ez egy súlyos veresség volt, ezt lássuk be. 16-8, úgyhogy CT-be alig tudtak kört szerezni, alig. Egy kört szereztek. Míg T-be azért ők is jobbak voltak egyébként, ezt hozzáteszem. Úgyhogy elkezdődhet, ez még nem a élő egyébként, tehát miért megijednétek. Még itt lesz szerintem egy resi. Csak most nem tudjuk, hogy kire várunk jelen pillanatban. Ugye most kodról lenne szó, ugye kodot látnánk éppen, akkor mondhatnánk és látnánk, hogy ki az, aki éppen nem ruppolt a két csapatból. Az milyen jó rendszer volt ilyen szem. Azt szerettem a kod, meg ugye a kod 2 PAM módos időszakában, hogy megnyomtak egy F-et és akkor indult a játék, ilyen egyszerű Igen, volt. mert olyankor egyszerre tud több ezer néző beflémelni, hogy is várunk. És Ruppoljon be! igen, és mi itt a bocor ruppolj, vagy igaz, az Isten áldja meg. Tehát, hogy ezt most kivették, így kevesebb felelőssége van a játékosoknak. Nem igazán tudjuk ilyenkor, hogy ez pontosan kitől függ. Minket kérdez egyébként Boca, hogy mehet-e? Elvileg mehet, igen. Mehet, Most, persze. Mehetsz. Mehet. Ez már ilyen annyira... Minden szubkultúrának megvannak a maga szavajárásai. Például ezek a Z, meg a nem tudom még a végén, és akkor streamer, jó, igen, Arju, nagyon jó. Nem látszik. RML, igazi RML. Nálunk nem látszik az én helyes, nagyon jó, hogy nálad nem játszik, mert közben egyébként még mindig nem tudunk kezdeni sajnálatos módon, de mi be vagyunk ruppolva, tehát ez most ismét egy diszkommunikációs mellérendelő viszony a magyar nyelvtan stilisztikájában. Miről beszélsz, Roberto? Ébredj már! Valaki intravénásan kávét ide, vagy valami keményebb szert. De magyar nyelvtan. Válasz? Nem. Kell ezt most ide mellém. Kell valaki, akin jókat kacaghatunk. Ez csak természetesen ezért vagyok, hogy szórakoztassam az embereket, te meg azért, hogy olyan példával szolgáltass, hogy milyennek nem szabad lenni egy kommentátornak. Kezdődik, de most nem kezdjük el azt, amit Flash meg Kart csináltak, ugye? Az óriási volt, az jó volt, igen. Azt annyira jól megcsináltuk azt az interjút, vagy örökké büszke leszek rá, az igazság. Tehát így nem meg se szólaltunk, de tudtak beszélni maguktól. Ez igen. De azt hiszem ez az élő pisztolykör, ahol viszont már Rézi idejekorán elhagyja a pályát. Hoppá! Bocót ültette le Flash. Megpihen most így a CT játékos közben. Megy azért a válasz, duplán ráadásul, úgyhogy kiegyenlítenek legalábbis, ami az ember előnyt illeti hátrányt pontosan. De Flash az így, csak így beköszönt egyébként létrásra. Neki az elsődleges célja az, hogy letegye a bombát. Ezzel pedig... De rálőtt a szél, tehát hogy... Na, hogy mondjam neked? Úgy imitálta azt, hogy ő igazából meg akarja ölni még akkor még élt Bodító. 2v2-ből a bomba le van téve, és megy a diffuse egyébként. Ajaj, késsel kell rámenni! Erre mennek a helyet, de jókor ment az oda! Ugye kifogyott az USP, és hát késseket rá ugrani az ellenfél játékosára, hogy azzal kaszabolja le, és ne legyen meg lehessen a diffuse. Hát jött erre, és azt mondta, hogy dobok egy heget, és kit érdekel, hogy mi történik ott ilyen berakón. Szép megmozdulás erre, mert meg jó meglátás. Ez a nagy robbanó, hogy van, magas robbanó. Nagy robbanó erejű gránát. Nagy robbanó erejű gránát, tehát óriások ezek a magyar fordítások, tehát gránát. Maradjunk a hegnél, igen.
Mert Még Hegnél. egyébként én még nédet is szoktam mondani, de hát aztán rájöttem, hogy a Cségóban ez nem divat, pedig ugyanúgy helyes lenne. Igen, a Grenade-ből ugye a 4 szó. Hát, ugye van az a régi csapatnak a mondása, hogy a felé jön a heg, akkor te leszel a freg. Most a szeremelt beduplázta egyébként. Eközben egy bolgár támadás, ami... de lenullozódnak a bolgár játékosok, de még 0 HP-ből is lehet fregelni, ezt megmutatja Foda 100 HP-val, hogy olyan kellett csinálni. 2v3 szituáció résznél Fájszeből, és Zennél egy scout volt, 1v3 szituáció, Gabesson 10 HP, 4 HP-n, Foda rakja a bombát 100 HP-val, nem tudja lelőni Fodát. AK-val könnyű frag volt így, azt hiszem csak 26-ot sebzett egyébként bele a 5-7, de nem volt túl pontos lövés résztől. Egy könnyű 2-0 bolgárnak. Aki ismeri az előbb említett, Dedi által említett mondókát, ezt a ha feléd repül a heg, te leszel... Hogy van? Ha feléd repül a heg, te leszel a frag. Na, aki ezt a mondókát ismeri, egyébként tudtam, hogy mi ezt csak már régóta nem hallottam. Foda dupla fejessel kezd be, lehet, hogy még lesz egy harmadik. Hát majdnem, az pont nem fejes lesz. Tehát aki ismeri egyébként ezt a mondókát, az öreg. Az nagyon idős. Akkor most megint kezdesz szurkálódni, és most leöregeztél engem. Hát figyelj, Röhög, lényegében igen. De egyébként... Köszönöm szépen. Tehát... Ugye a volgárok megint olyan köreit láthattuk, amiket a Kos ellen az első mérkőzésen, amik nem működtek, hogy ezek a gyors körök most úgy tűnik, hogy működnek a Wild ellen, ugye nyilván az egy más pálya volt Cash, most pedig Mirage-on járunk. Kitolják közepet a városok, ezt gyakran látjuk a városoktól, Zen behívja ezt a kört. Igen, gyakran látjuk ezt a kört, hogy Zen ezt így beirányítja. Ki is tudják szedni, és kifüstölik Fodát, illetve a Gabesson, át kell menni azon a füstön, és Foda brutálisan játszik egyébként egyelőre Mirage-on. Ott van neki Zen is, őt viszont nem tudja előni, csak kicsit lesebezni, Foda is csak 44 HP-n van. 4v4 szituáció, ugye ez mindenképpen a téknek kedvez. Ez a szerencsésebb szituáció, ugye 5-5-nél azért mindig van egy CT játékos, aki oda-vissza tud zárogatni, itt viszont azért meg kell osztani az erőt, hogyha megosztja a vágy. És láthatjuk azt, hogy Zen így megy is B-re, meg nem is, kicsit ilyen megfontatlanul. Igen, látjuk, hogy Zen az így oda-vissza mászkál, most viszont CT-re egy A-kört éreznek. Vágyosok Gabesson dobja és ablakba a füstöt, bár ott nincsen senki. Hogy igen, A-ra jönnek, 3 oldalra jön a Volgár, egy ember rámpáról, egy palaszból, és ketten viszont elmennek B-re a bombával, röviden, mekkora játék, és Zen pedig, Zen maradt itt egyébként, nem, Rézi maradt itt, megvan neki Foda, de a bombás még nincsen, meg itt van Gabesson, jó lesz az a füst, hát, vagy Gabessonnak lesz jó a füst, meglátta Rézit, közben a segítség Gabessonnak házban, jól láttam, RML személyében, Gabessonnak ki kell szedni egy ember, megvan neki egy gyönyörű szép játék, és jobbra-balra rángat, hát ha van még valaki, aki ráugrik, RML 1v1 szituáció, Zennel, vagy a Rézivel, és Rézi végül lehozza a kört, és megvan a vádnak az első köre. Pedig milyen gyönyörű játékot láttunk a Volgártól. Gyönyörű szép játék volt ez tőlük, ahogy megcsináltak azt az A-kört, és ez a erre kell elmenjünk mi B-re inkább. Röviden szép volt, de a bátor is jó volt az, hogy már teljesen úgy érezték, hogy jó, akkor ez egy A-kör lesz, akkor maradjon, meg egy ember maradjon azért ott B-n, és fedezze a többieket. Óriási játéka volt egyébként ez Rézinek, tehát a füsttel annyira jól tudott rejtőzni illetve még előtte Gabesson elől, kijátszotta őket teljesen egyértelmű, és a végén pedig le tudta fészelni, ez a szemtől szembeni párbajban tudott győzedelmeskedni. Pontosan ilyen körökre van szükség a vágynak, hogy egyénileg is tudjanak villogni, ne csak csapatszinten. Most ugye, igen, tehát az igaz, hogy nem tudnak csapatszinten villogni igazán, mert nem egy csapatról beszélünk itt egy 3 alapról, egy erős alapról. Bodito nemrég érkezett, és hát Dead Fox hiába frag erős, mégsem tud belilleszkedni azért egy pár óra alatt egy teljesen más csapatba. Itt csak is ezek az egyéni villantásokkal lehetne ezt lehozni. Nagyon jó eddig, Dead Fox tud egyet fregelni, azonban most Foda és Bodito, Boci is megérkezik, vagyis Bocó. Igen, gyakran szokták egyébként, ez a új neve, meg még a legelső frag movie egyébként. Bocó, vagy valami ilyesmi, tehát utaltak rá, hogy azért ő az a bizonyos állat, amelyik tejet ad. You got count. Tehát szóvned ugye, hogy... Igen, kaptad igen, elég béna. A tehernelés, vagy nem is tudom. A tehernelés. Tehát az a lényeg, hogy Bocó nem sértődik meg, hogyha összetévesztik egy tehénnel. Túlkot mondasz egyébként.
Eremel 2 HP-val palotában. Nem tud kiosztani fejes Zennek, ellenben ő kap vissza egy fejest. Zen pedig megköszönni szépen az AK-47-est. Eremeltől. És 2-3. A Volgárnak ekóznia kell, már a fognak, hát ez ilyen kérdéses, ez tipikus, ez a Volgár kérdéses kör, amikor nem tudjuk, hogy mit fognak igazából csinálni, és Tech 9, vagy Rect 9, Rect 9, 3 AK, és egy P250 a kézben, és egy ára orientálódó kör egyelőre, jó a heg egyébként, viszonylag 11 HP-t szeretem mondjuk Eremelből, és be fog menni a zákör. De Deathfox látja is, valószínűleg infót is a társaknak. 3-an vannak itt, jók a füstök a Volgártól, ez egy nagyon veszélyes kör lehet, akármennyire is ilyen a vásárlás. Deathfoxnak kéne most fregelnie, ő van a legjobb szituációban, nem is csak kéne fregelnie, 2 ember is megvan neki, Bolditó is besegít, 3 freggel. Nagyon szépen megoldotta a 2 játékos, ellenben ugye Bocol hamar elhullott. Hát ez a járulékos veszteség, szokták mondani Igen. a háborús övezetben a tábornokok, illetve hadvezérek. Ez egy nagyon egyértelmű CT kör volt, tehát hogy így bementek a ték, de annyira összeszedetlen volt a támadás, hogy valami nem volt oké, tehát vagy a füstök, igazából pont a füstök előtt helyezkedtek el a CT-k, és most viszont ez egy B-push lesz, tehát nem gondolkodnak túl sokat, hanem mennek előre, jó egyről a heg, és úristen, nagyon jó duplán, tud fregelni, Zen, majd végül Rézi is, és még Buditó is beszúrtad a maga fregjét. Egy ilyen teljesen alap P250 béres kört látottunk, ebben nem volt sok kreativitás, és nem is várhatunk igazából sokat most ugye a Volgártól, mert ezen nem volt mit gondolkodni. Ugye próbáltak az előbb ilyen rákényszerítős, befüstölős kört, nem működött el, próbáljuk meg Bén, hát ha ki tudunk osztani egy-két olyan kokit, amivel meglepjük a városokat, de hát nem történt meg, jó volt a monó, jó volt a heg, minden jó ütemben volt elhelyezve a vágy részéről, ebből kifolyólag egy nagyon könnyű anti-ekót hoztak ugye. Ekközben fogta a kicsit Deathfoxot, és már is ember hátrányban a vágy, nagyon kell vigyázni ők. Zen kitolja a rövidet, ez nagyon fontos info egyébként, hogy Zen itt kint van röviden, mert ugye ezzel látja egész közepet, látja, hogy nem pakolnak ablakba, de nagyon sok lehetőséget kizár, ráadásul Fodát még kiszedi rókából, vagy hát patkány, kúró, kinek hogy tetszik egyébként, ugye minden csapat máshogy hívja. 4v4 szituáció, és egyébként annyira nyitott a kör, hogy nézd meg, a bomba az itt van kezdőn lényegében, vagy hát ott van kezdőn. Mint a fragre játszanak ebbe a Volgár, és 45 másodperc van hátra. Eddig működik a fragre játszás, mert erre mellett megvan ugye az előző fregelő Zen, majd Boci válaszol, 3-3 szituáció, és lassan most már hozni kéne azt a bombát, így van, megvan Gabessonnak a bomba, Flash középről fog becsatolni a többiekhez, ha csak nem tudnak valamit alkotni, bent áll a többiek, akkor Flash hiába itt középen, Gabesson és Flash kombó, ugye ez egy nagyon erős páros a Volgárban, talán egyik legerősebb páros, Bódító, kiszedi volt csapattársát, Gabessont, Flash marad itt konnektorban egyedül, megvan neki Bódító, 1v2 szituáció, egy Prefire Bocóra, ami nem sikerül, Bocó meg is bosszulja ezt, és könnyű lövéssel AV-fel kiszedi őt. Igen, a Dedi által említett előtüzelés általában annak a jele, hogyha már tudjuk egy játékosnak a pozícióját, és szeretnénk meglepetést szerezni neki. Hát nyilván tudta Bocónak, hogy hol volt Bocó helyét, hiszen csak egy olyan helyszínről tudta kilőni még Knight, aki pedig Pelisből, alias Palotából érkezett volna ára. Hát nem sikerült, így viszont a Wild egy 5 körös comeback büszkélkedhet, tehát egy 3-0-ról 5-3-ra tudtak fordítani. És én ezt nem gondoltam volna, mert az elején nagyon elsőprő volt a Volgárnak a játéka. Tehát így azt gondoltam volna, hogy ezt tudják majd folytatni. A Wild egészen más véleményem van, és egyébként ilyen pillanatban Bodito a frag első, utána pedig Zen, majd Bocó végül pedig Rézi, és Deathfox másik oldalon Foda eléggé kiemelkedő szerver elsőségével 10-5-ös statisztikával rendelkezik a játék korai szakaszában, míg a többiek egyébként Flash, Gabesson és Ney még egyelőre gyengélkednek 3 és 2 fragekkel. Nagyon jó, micsoda kezdő fejes Deathfox-tól érkeznek be a srácok, és hát egyre jól kiszorítják a füstök CT-ket, de mind hiába. Azért megvannak az áldozatok. Bodito, gyönyörű duplázás, mit tud kezdeni egy Fodak 9 HP-val 1v4 ellen? Hát ez szinte esélytelen volt, de
meg volt a plant, ami plusz pénz a büdzsébe, a közös háztartásbeli pénzeket pedig jól el kell osztani, ezt mind tudjuk. Egy jó csapat úgy működik, mint egy család, ezt mindig el szokták mondani, úgyhogy a közös költségvetés, azt mind tudjuk, mennyire fontos. Igen, és ugye nagyon kellett a Volgárnak ez a rakott bomba. Ugye mennyit kapnak most már? Mennyi kör futnak? Ó, már a maximum pénzt kapják, ugye 3400-at kapnak körönként minden bukott kör után. És a rakott bombával nagyon szépen be tudtak vásárolni a bolgárosok, ezzel megalapozták a kört. Megadnak maguknak minden esélyt azzal, hogy mindent megvettek. Ugye Gabesson az, akit éppen nézünk, hiányban gránátoknak. És 3 füstje van a Volgárnak, és ilyenkor el lehet gondolkozni, hogy hova lehet biztonságba bemenni 3 füsttel. Úgy tűnik, hogy A mellett döntenek, így van, megy is be Flash-től konnektor elé egy füst, és megy rá még egy. Lehet, hogy sok lesz egyébként, de mondjuk lehet pont így lesz jó. Ezt nem láttam most pontosan, inkább átlátom a játékosokra. Gabelson kezdi a fregelést, ugye kiérkezett palotából, ne pedig Voidot szedik ki. Ugye a Volgárnak nagyon fontos ez a kör, ezt le kell hozni, hogyha ezt nem tudják lehozni, akkor ugye valószínűleg ekózniuk kell ki, vagy a rakott bomba, most akármi történik a körben, tudnak vásárolni megint. A Voidodán pedig van pénz, úgyhogy nem azt mondom, hogy nem annyira baj, hogy nem hozták le, hát nyilván nekik a nagy baj. Jaj, nézi, beakadt 3 HP-val! Erre már megint a késsel fut utána, hihetetlen az ember egyébként, meg is kapta magányt, kapott egy óres fejest. Szerintem rendkívül félelmetes, amikor a hátad mögül RML fut egy késsel utána. Szerintem ez így lanon, se online, se offline, sehol se próbáljuk ki, vagy akarjuk kipróbálni. Ja, a késsel szalad után a pszichológus pszichopata, vagy így. Ugye? RML. Kicsit olyan Hannibal feelingem van ettől, tehát hogy... Igen. És ugye mondtam, a vád ezt tud szépen vásárolni, bőven van pénz, amivel dolgozhatnak. Deathfoxnak sem kellett dobni, ha jól lát. De Deathfoxnak kellett dobni egy AK-t. Megmondom, mindjárt ki volt az. Már nem. Igazából. Igen, Raze dobta át a bentett AK-t, ugye Deathfoxnak nyilván azért van nála AK-47-es. Raze szépen megvette maga kis AVP-t, a dupla AVP kombóval. A vágy is jön be a rövid a Volgártól. Remszett a vágy, Raze-től egy gyönyörű szép lövés egyszerre, majd a másik is megvan. Gyors 3-as meg lett, nem, jó volt a flash a Volgártól. Végre ki tudták szedni a vágy játékos, de középen ott van még RML az AVP-vel, és Deathfox nem tudott vele elbánni. Kicsit fura volt a Deathfoxnak a mozgás, olyan kicsit kelletlen. 1v2-ben ebben a pillanatban Zen rászta bombára. Ott a füst is egyébként, és úristen, akár le is szedhette volna a bombát, te jó ég! Simán leszedhette volna. Nem tudják, hogy most szedi el vagy sem, még mindig nem lépte el magát. Ó, most bejött közben Flash, és nem tudja Flash-t ellőni. Megy ki a heg. Flash, ez kiszedi, ott van RML, de hol van RML? Messze van RML, Zen lehozza a kört, úristen, és még talán meg is öli RML-t. 28 HP van RML-nek, be kell tölteni minden fegyvert, ez már nem lesz, de milyen kört hozzá, te jó Isten! Édes Istenem, mi történt itt? Megmondjam, milyen kört hozott? Epikusat. Epikusat. Az az igazság, hogy valóban az első alkalommal leszedhette volna, de ő biztos nem ment. Zen. Ő gondolkodik. Tehát ő egy ilyen játékos, megpróbálta átruházni a Volgárt, és hát sikerült is megruháznia, meg át is verni. Megint megy a rövid. Duplán is megy a rövid. Itt viszont Zennek kéne megint csak bizonyítani a helyette, viszont 2 játékos tud hitelni. Ebből most Raze kell zamatozhat. Úristen, micsoda 2-es, 3-as Raze, amit az előbb elmulasztott, azt most bepótolja. No fear, gyors 3-as. Nagyon jó AVP-zik jelenleg Bén. Jó egyébként, hogyha több játékos is tudja használni azt a fegyvert, mert 2 pozíción és több pozíció, főleg egy ilyen nagy mappon, mint Mirage, ahol vannak olyan helyszínek A és B is, ahol lehet használni, azt gondolom, hogy ez egy nagyon nagy előny. RML, nem hiszem, hogy ezt az 1v, úristen, Deathfoxot most tovább fogja lőni. Nem fogja, ellépi magát, elváltja magát, Deathfox így sem tudja lereagálni ezt, úgyhogy Bocónak 1v1-et kell hozni, megint egy ilyen szituáció dönt. És lenúzumolja. Lenúzumolta. Hát nagyon pofátlan ez a Bocó. Oda nyomta az arcába a csövet és megetette vele azt a bizonyos 60, hány milliméteresek ezek a golyók? Nagyon nagy. Hát nem tudom milyen kaliber van az AVP egyébként, de igen. Ugye megvan ezzel a vádnak a 8. köre. A Volgár pedig itt a 13. körben megint ráforszolta, ugye ráerőltette a vásárlást Galilókkal, meg Nennyilban most itt 1000 tégül. És nem mennek vére. Ez az előző 2 kör, ez döntő volt a kapcsán, hogy inkább nem menjenek vére.
RML közben dobja meg a füstöt, ugye láthatjuk már ezek nagyon jók most a konnektor és a dzsungelfüstök a Volgártól, teljesen kizárják a Wild védelmét, Boldognak kell alkotni, és alkot is, megvan neki egy ember, a többi viszont az rámarad a többiekre. Bocó a füstön próbál tunkolni AVP-vel már amennyire lehet azzal a fegyverrel, ugye lövi a füstöt, át fogja tolni a füstöt egy ember. Név szerint Flash, ő az, aki mindig ilyeneket szokott húzni, és meg is történik, Flash kizet két embert is a Wildból, majd jön Zenhálba lövi őt, 1v2 szituáció, Rézik, tud szedni akár még egy embert az LMT csapatából? Nincsen füst, amivel tudna dolgozni, egyébként ez szomorú az ő szempontjából. Rasta bombára. Oj, és fejbe lövi Gabessont! Már lehetett hallani azt a dinget. 6 HP maradt Gabessonnak. És meghozza ez az 5. körét a polgárnak, és a Várnak viszont ekóznia kell, ha az utolsó körre szeretnének valamit. Zen dobálta ki a P250-eket. Mi lenne, hogyha meghallgatnánk most a TS Hallgassuk meg a csatornákat, TS-eket. illetve csapatokat TS-en. Kezdjük a polgárnál. Mindegy. Összemákoltak 9-et, és tök mindegy. Na, nyugodj. Na, figyeljünk oda, és jó lesz. Na, legyen az Első alap. kör nagyon fontos. Van Szerintem füstes, amúgy hol pikkelsz, B Gabi? lesz a kör, szerintem amúgy De B lesz a moziból kör. most, Biztos aztán vagyok majd benne, hogy B forrok lesz, ára, de csak nagyon jó izé. pozi. Ha jó, akkor én viszont elmegyek B-re, 3-an menjünk akkor B-re. Jó, ne konyháig egy vagy vagy, átlag. konyháig gyere, és ennyi elég bőven. Jó. Át úgyis visszafoglaljuk, hogyha cink van. Én B-át fölmegyek, elfüstölöm magam, hogyha jönnek, és ennyi. Nem lesz cink. Egy Jött semmi közben nem valami. jött ára. Nem, visszament, csak ide lőtt egyet. Egy dikolyt bedobtak. Jövök, ugrálok TNF-ról. neked. B-átot nézem, és nincs üres, telibe nézem, csőre nézem, és üres. Elfüstöltem, Jó, és szóval tartom a jelezkez. füstöt. Elfüstöltem, és tartom a füstöt. Heleszkez Dani, átjött. Most Babel. dobál az A. Átjön a B, Titan átjön a B. smoke-ok. Semmi. Laggolok. Semmi, Eljöhet. A bomba, a BS. egy rámpa. Futunk vissza téren. Közép feljöhetetlen. Ja, de... Én közepet intézem, menjetek térámpán, gyerünk. Házból megyünk, nem? Jövök házból. Lesz ott egy. Lépcsőre hegelek. Jó, induljatok. TT-n Google egy lépcső. TT egy. Dzsungel, gyerünk. TT meg Na, ne. dzsungel. Meghalt CT-s. De azt akartam, hogy ezt ne szopjátok be, érted? Amikor a BH így rohan vissza, az ezt fogja jelenteni, hogy tripla heg. Ne. Nézzük, mit csináljunk. Kiskevó, P250 füst. No fear, meg nekem legalábbis. Megyünk B-re, B-füst, és most fogjuk megcsinálni. Gyertek. Elbasztam. Na hát ez tanulságos volt. Zen most hívott elő egyébként egy kört, tehát ilyen, amikor ránéz a pénzekre, ránéz a csapatoknak a büdzséjére, és el kell döntenie a másodperc tört része alatt, hogy milyen taktikához folyamodjanak. Így van, egyébként Flashnél is hallhattunk, vagy meg RML-nél is egy beirányítás féleséget. Inkább RML volt, aki beirányította a pisztolykört, és így konstatált egyébként térfegycsernél. Jó, a makoltak 9 kört, innen közben lehozzuk én az egészet, tipikus RML egyébként. De hát kell is egy ilyen felszabadító jellegű hozzászólás a csapatoknál. Eközben ugye most van az a szituáció, hogy hallhatunk Flashéknél, hogy Flash tartott a füstöt és nem volt ott senki. Ők most hallotta a B támadás és már mennek is vissza. Ugye ezt is hallhattuk a városoktól, hogy vissza irányította Zen a csapatot. És a Volgár nézzük meg, hogy szépen átzárt, ahogy kell, oda-ott röviden. Flash tartja ugye konyhából most már B-házat, de rájöttek, hogy ez a kör nem fog bejönni, úgyhogy szépen zárnak és vissza nézzük meg, a volgárosok már B-n mozgolódnak, úgyhogy szépen át fognak jönni, de ára. Egyértelműen az info ablakos ember az hamar elmondta, Zen az ugrólövés, az nem volt túl szerencsés. Gabesz ebből 3-at tud lőni, úristen Gabesson kb. Egymaga, illetve Foda védi meg át. Gyönyörű szép lövések Gabesson tört a pisztolykörben. 9-7. Azért a fair play megvan, megdicsérte Boci, akkor mondom, hogy Bocó Gabesson, hogy szépeket lőtt, hát nagyon kéreltek azok az entrik, az biztos. Illetve a kezdőlövések, hát anélkül tényleg, ahogy mondtad, simán bementek volna a terroristák. Hát igen, ilyenkor ekókörökben nagyjából ez az egyetlen esélyed, mert megveszik a kiskevót a terroristák és lövöd őket a USP-vel testre, hát az akár 5-6 golyó is lehet, rengeteg. Így viszont egy fejre. Na lássuk, hogy
mihez kezd itt a Force Buy-ban, ugye a Wide meg kellett venni, mivel nem tudták lepakolni, tehát a 18. körben nem tudnak full szettet venni, semmiképpen sem, tehát hogyha, ez a legnagyobb esélyek, hogy mondjuk ezt lehozzák, és nem menjen el a Volgár túlságosan. De most megint csak jól kezd, úristen, micsoda védelem van itt B-n, tehát megállíthatatlanak tűnnek, akár. Viszont vissza is fordíthatja ezt a Wide, tehát mondani akartam, hogy megállíthatatlannak tűnik, az nem ugyanazt jelenti, hogy ténylegesen megállíthatatlan valami. Úgyhogy Gabesson, Nej, mit tudnak kezdeni ebben a szituációban? Ugye mondhatjuk, hogy volt bent 3 védő a Volgártól, akik azon el is hullottak, de ebben a pillanatban a 3v2-ből 1v2 lesz. Zennek kell megint valamit okoskodnia, rászed egy játékos a bombára, le lett infózva Zen, tudják, hogy itt kevereg a füst, ment a jó ég, és kiszúrták végül füstön keresztül. Nem is értem, mit csinált most a vált 3v2 szituációban, nem voltak rendesen lenézve a szögek, és egyszerűen nem védték megfelelően a rakót. Pedig ez egy hozott kör is lehetett volna. Ennek ellenére egy nagyon sikeres rákényszerített ilyen P250-es vásárlás, ugye 3 fegyvert elszedtek a Volgártól, továbbá lerakták a bombát, ez egy kis bankba egy kis pénzecske, úgyhogy a következő körben, hogyha mondjuk ezt elbukják, és nem vásárolnak természetesen, mert nem fognak, akkor AVP-ket és egyéb szép fegyvereket vásárolhatnak. És időkérés jött a Volgártól, nem tudjuk még, hogy miért, és szerintem nem is fogják egyelőre közölni, hiszen Flashnél lett valami probléma. Ő már egy ideje küzdködik laggokkal, de ezek szerint nem feltétlenül DDoS van mondjuk a mérkőzéseken, amikor problémák jönnek elő a Volgárnál, ezek lehetségesen lehet valamilyen ilyen privátabb probléma a Flashnek a internet kapcsolatával. Hát van benne valami egyértelműen, akkor viszont hát vagy a szolgáltatót kell leváltani, vagy megoldani az elosztásokat normálisan, mert így azért, hát igen, tehát egyszer vártunk talán még a Wide-ra, de egyébként az összes mérkőzésen volt egy szünet a Volgár miatt, vagy inkább értük, hogy aztán nyilván értelemszerűen folytathassuk a játékot. Hát 9-8 még mindig a Wide vezet, de ezt idejekorán elveszíthetik, ezt az előnyt, hogyha az iskolakörökben nem szúrnak be legalább egyet, mondjuk az utolsót, kiegyenlíthet a Volgár egyébként a következő körben, és még mindig nem lesz pénze Wide-nak, mert nem sikerült még egyszer sem. Ja, bocsánat, már is korrigálom magam. A második körbe tudtak vásárolni, de így is várniuk kell a következő körig, tehát ez sajnos nem egy olyan szituáció, hogy most meg tudják venni, amit egyébként megtettek volna, hogy az első körben is van plantjuk. Íve egyébként, és Flash az ki is esett a játékból. Tehát, hogy nem tudom, timeoutolt, vagy szimplán kilépett, de mintha alapból ő hívta volna be a timeoutot magát. Igen, hát több mint valószínű, hogy tényleg az a privát probléma lehet, hogy most nem így azt lelői valamelyik családtagjának a gépét, aki torrentezik. Igen. Ez valahogy így szokott történni. Még egy kicsit, úgy tűnik. Csapatok megoldják a problémát és normalizálja a Flash a helyzetet otthon. Bármi probléma is van, nem tudom, egyébként teljesen fönn van, még vagy csak játékból lépett le. Ez egy jó információ, hogy ilyenkor látjuk őket teljesen. Igen, Flash már itt van teljesen. Ping problémát nem látok nála. Mondjuk érdekes, hogy magyar szerveren mondjuk egy 10-es pingje van. Hát mondjuk azért még itt érdekes dolgok. Nézzük meg eddig, hogy mi történt. Ugye egy eléggé gyenge vádos védést láttunk. Egy 9-6-ot. És most ugye a Volgárban mondhatni a könnyebbik oldalon az első 2 kört tudták abszolválni. De hát azok is mondjuk belenyörősen mentek. Ugye a legutolsó kör az eléggé ilyen felemásul sikerült nekik, ugye 3 embert elvesztettek, bomba lekerült a Wildnál, tehát itt sok sikerélmény volt a Wild rész, és majdnem le is hozták, 3-2 szituációban voltak, majdnem lehozták a kört. Kíváncsi, hogy várok, hogy egyébként a Wild fel tud ezzel a mix csapat találni, egy olyan masszív csapattal szemben, mint a Volgár, ugye, mint tudjuk, hogy Dead Fox az nem kerettag jelenleg a Wildban, hanem az Ancients-től ugrik be.
és lehet, hogy most ez a mérkőzésen fog ezek kicsit megérződni. Nézzük meg a fregek számát. Zennél 17, Rézi, Bocó, illetve Bódító 14-12 freggel, most sereghajtóként Dead Fox a 6 fregé. Ugye Overpasson mondtuk azt, hogy vannak fontos fregé, igen, ott voltak ilyen nagyon fontos támadó fregéi, entrik áfelé, de egyébként a sok szituációban is tudott éleskedni. Most előre ez a Mirage nem megy neki, 17 kör alatt 6 freget tudott össze kanalazni magának, ami hát nem sok annyira. Ellenben elég kevés. Igen, és másik oldalon pedig Nej van hasonló helyzetben. Most 9-3-13-ban, amíg Foda első. Egyébként ezen a kupán Foda nagyon jól teljesíteni. Én ezt látom, hogy az ő teljesítménye, a többiekével ellentétben nem hullámzik. Most kifejezetten ugye a vasárnapra, mai napra gondolok, és erre a HyperX kupára. Neki most elég jól megy a játék. Persze, villantanak a többiek is, de valahogy így a komolyabb szituációkban, az 1vx-ekben mindig effektív, és mindig jól meg tudja oldani a helyzetet. Láthattuk ezt Inferno-nak akár a TV ellen, vagy most is, tehát tényleg. Egyébként lesz majd a mérkőzés után lesz még egy rövid kérdezfelelek a csapatoktól, egy rövid interjú. Már késő van, de tényleg nem fogjuk túl hosszúra nyújtani, de azért az első gondolatokat szeretnénk, hogyha velünk osztanák meg, és ti is hallanátok ezt. Utána pedig szintén egy gyors giveaway, így hozzátok vágjuk a termékeket, amiket már eddig még nem sikerült kiosztanunk pontosabban, mert folyamatos, ha észrevettétek, folyamatos problémák vannak a Twitch-nél, tehát most ezt nem részletezném, de higgyetek a Robertónak, ez a lényeg. És ez lesz a nap záró része, hogy megkapjátok a jól megérdemelt jutalmatokat, ezeket az HyperX termékeket, illetve skineket és Steam játékokat. Most viszont visszatérünk a mérkőzéshez, hál' Istennek ready. Leghosszabb esetben, mert időben leghosszabb, hogyha kihasználják ezt a maradék 13 kört, még ugye 18-kal együtt, és egy nagyon izgalmas végső döntőben valamelyik csapat győzedelmeskedni tud. Itt ugye... Bocsánat, hogy beleszólok egyébként a monológodba, de engem meglepett a Várnak a utólagos döntésen, hogy rávásároltak a második kör után, úgyhogy nem volt annyi pénzük egyébként. P250, Tech 9 és Galila kezekben. Határozottan érdekes döntés és irányítás az részéről. Lássuk, hogyan fog sikerülni ez a B-kör. Mennek be, jó a bolók, meg jók a flashek. Egyőre Flash tud jól fregelni, ugye a Volgár csapatában duplán megvan neki az entry. Kabeszon is beszáll az adókapokba, és inkább ad, mint kap. Most hullik el végül Flash, és Zen az, aki ugye 2 fraggel, Tech 9 a kézben kell valamit alkosson, de 9-9 kiegyenlít ebben a pillanatban a Volgár. Tehát nem csak a pályák állása ugye 1-1, hanem a mérkőzésnek a jellegi szakasza is 9-9, és most viszont mindenképpen ekóznia kell a Wild-nak. Hogyha most erre rávásárolnak, az egy nagyon kockázatos döntés, ennek kb. Eldobnak maguktól a mérkőzést, lehet azzal a döntéssel. Jó, mondjuk ez korai még így mondani, de hát nagyon jó kell most támadni a Wild-nak. És egyébként azért mondom, most a Wild-nak megvan az esélye arra, hogy jól támadja a Volgár ellen, mert ugye az a mix skill bennük van, hogy olyan dolgokat tud beirányítézni, amire mondjuk lehet nem számít annyira a Volgár, és így egy kicsit ilyen, ez a random, egy kicsit ilyen véletlenszerű játék, az a Bocó már is 3 HP-n nem örül, Foda is 11 HP-val rendelkezik, hát 2-0-os a két csapatban. Eközben megy a pakolás, Bódított lövi hátba egy kicsit a Bocó. Ekóban nem rossz fragváltás eddig egyébként a Wild részéről, ugye megvan nekik egy ember, fegyvert próbálná felszedni, Bódító, az AWP-t, megvan neki az AWP, ki tud oda, nem tud kiugrani, megérkezett Flash patkányból. Zen marad megint egy 4 szituációban, lássuk a nullosokból tud-e valakit exitelni, nem, mindenki szépen elbújik, elkivéve Nejő kinézett még, úgyhogy tőle is elvettek egy fegyvert, de a 2 AWP-t ki tudta menteni a Volgár, és ez nagyon fontos pénzügyileg. Most végre a Wild magabiztosan tud vásárolni. Hát ha csak nem tudják a fekete piacon értékesíteni és más fegyverekre beváltani, akkor 2 AWP-vel kell folytatniuk ezt a küzdelmet. Egy említettem, hogy az remek tud lenni, hogyha a csapatból többen is tudnak AWP-zni, hiszen ezen a mapon
akár B-t, akár át is meg lehet fogni igen könnyedén egyrészt. Mondanom sem kell, Snacks megmutatta nekünk, hogy az autosniper, amit lehet csinálni, egyébként Flash is szereti használni az autosnipert B-n, tehát tessék, erről van szó. A midet is, tehát gyakorlatilag AVP-vel Mirage-on szinte minden szakaszt meg lehet fogni. De tényleg, ez egy kifejezetten AVP-s pálya. Itt általában az a csapat nyer, vagy tud dominálni, akiknél jobb az AVP-s. Ettől függetlenül még Bodito be tudta szúrni azt az egyfejest Fodának, úgyhogy hát egyenlít most már ezzel Dead Fox is bementek ára, a füst jó lesz, kéne most már egy kis cover a többiektől is természetesen, felzárkózzanak a társaikhoz. Hiába volt meg ez az AVP-s előny, könnyen lehet, hogyha leteszik a bombát, akkor ez hátránnyá fog módosulni, hiszen a visszafoglaláskor ezek a távcsöves fegyverek hát nem annyira hasznosak mondjuk, mint a gyorsabb lövetük. Előnytelenek, igen. Mondjuk inkább, hát mind a két szó használat egyébként teljesen ennyien van. Na lássuk, hogy alakul végül is a kör. Gabessa már CT jön, Bodito viszont a kör emellel végez, ezzel pedig hát akár eloroszhat egy AVP-t, ha nagyon szeretne, bár hát nyilván nem kötelező. És most nézi, jaj, micsoda! Most, hogyha mozogni fog ott, nem fog, inkább játékos, de nem történt ez, úgyhogy Gabessanék menték ki a fegyvereket. Kell is, hiszen a legtöbb kört, amit megnyertek, az is olyan volt, hogy 2-3 fegyvert azért elbuktak, és emiatt azért sokkal gazdaságosabban kell bánni a pénzzel, nem lehet szórni. Ez most nem az a helyzet. Ugye láthatjuk a pénzeken, hogy nem lett volna pénz. Ugye Flash az egyedüli ember, aki $5850 rendelkezik, a többieken 2-3 ezer környékén vannak. Úgyhogy most ez a két mentett fegyverrel nyugodtan rá tudnak, hát nyugodtabban rá tudnak vásárolni. Ugye ott van a két M4 így, két FAMAS meg egy AVP. Tehát mondod, egy fullos kör, mindenki van valamilyen formában Kevo. Ugye AK-nál tök mindegy, hogy fejből önnek, hogy van isisak. Jó, hát azért tud maradni 2-3 HP-t, hogyha pont úgy találnak el, de ahhoz nagy szerencse kell természetesen, de vannak ilyenek előfordulnak, amikor körök múlnak ezen, egy 0 HP-s ember le tud hozni egy 1v1-et. 10-10 fejfej mellett halad a két csapat itt most már 4-11 elmúltával. Hát mondom sem kell, hogy nem aprózzák el a fiúk a döntőt. Abszolút ilyen döntőt vártunk egyébként, hogyha egy Vulgar Wide döntő születik, és közben Zen itt van átkötőben. Nagyon jó flash kap, gyönyörű szép játék a Vulgártól. Zent egy fejessel, nagyon jó ütembe pattintották oda azt a flash-en, de el is tudott fordulni, nagyon szép pop flash volt. Most ember hátrányba kell támadni a Wild-nak. Ocó próbál AVP valamit alkotni, tudja, hogy ott van egy Foda, jaj! Foda 19 HP marad, bocsánat, nej között Dead Fox is ki tudja szedni. 3 5-öt egyszer, ugye itt már láttunk, hogy a Wild tudott hozni 3 5-öt. Hamar visszaforgatják az ilyen szituációkat 3-3, akkor még nincs semmi sem veszve, de azért már várható az, hogy mi lesz a körnek a végkimenetele. Fodának nagy szerencséje volt. Egyébként nem is értem azokat a fémlevenzeket, hogy tudnak ennyit védeni egy AVP lövésből. Egy elég gyakori dolog, és Foda nullosan befejezi a kört, két óriási fejessel a FAMAS-ból, és ezt nyerték, bukták ki a Wild-nál, nincsen pénz. Legalábbis nem nagyon. Erre nem fognak rávásárolni, nem szabad most a Wild-nak rávásárolnia, és rávásárolnak. Nagyon kockázatos döntés megint, most lenullázzák a pénzüket. Zen pedig Tech 9-et kért magának, megveszi szépen a füstöket és egyéb dolgokat, és egy A-füstölös kör lesz így. Ugye van 3 füst a kézben, 3 füsttel be lehet menni ára. Hát sajnos én is megfogtam mindkét kezemmel az arcomat, amikor ezt láttam. Én ezt valamilyen szinten értem ezt a döntést, de mondjuk úgy, hogy 50-50 volt, és hát ha fel lett volna Cségó Langer ez a döntés, nem erre szavaztam volna, de valóban több esélyük van lehozni ezt a kört, és nem akarják azt, hogy nagy különbség legyen a Volgának, ők ezt erőltetik, és ezt szeretnék bizonyítani. A támadásra jó a Tech9 is, van 2 alkázokkal, lehet entrizni, de ha a füstök nem jók, az a legnagyobb probléma, márpedig ez miatt Gabesson gyors 3-as lő. Óram atyám, hát ez igen, nej pedig végül duplával befejezi. 10-12. Igen, nagyon hiányzott az a füst a Wild részre, nem is értem, amikor oda miért nem dobtak. A lépcsőre ment füst, 3 füstje volt a Wildnak. Egy elment CT-re, ment egy lépcsőre, és hol volt a harmadik? Fönnmaradt valahol? Tehát ezt nem figyeltem egyébként, de az a füst most nagyon hiányzott, és ez egy körbe került. Gabesson gyors 3-assal kivégezte a beérkezőket, a maradék 2 játékos pedig már hamar lett tisztázva. Ugye
így most a 4-4 el tud támadni, vagy hát védekezni a bolgár, egy AWP-vel megint jó a gyújtógránát. Közel Zen tud fregelni, majd Zen flash segít egy kicsikét, 4v4 szituáció, de eddig nem rossz az Echo a váltól. Zen szed magának egy AWP-t, az akár veszélyes is lehet. Ugye kiesett talán ablakból, vagy ja igen, lement patkány elé egy játékos. És azt tudta kiszedni Zen. Ekközben Réz és Bocó mennek be! Deadfox ki tud szedni flash-t! Nullos emberek szaladnának be a molón keresztül, de inkább ezt nem teszi be, kihátrálnak. Van bőven idejük, 1 percük van, lehet gondolkodni, és ilyenkor kell Zennek elővennie az irányítói tudását, hogy hogyan irányít be egy félig Echo, félig halott 4-es valahova, 3 full HP-s M4-1-es. Zen átvált az AWP-re, el kell lőni azt az ember, de nem tudja belátni, 4 HP-ja marad, nullos most már mindenki a White-ból, úristen, és ezt infózza, ne ki fog nézni egyébként mindenképpen, vagy nem fog megtörténni a kinézés, de ki fog nézni, nem fogja kibírni, mert oldalba lőni, nem lövik oldalba, Bocó, nem tudja oldalba lőni, és úristen! Egy 4-essel fejezi be az egészet, egy maga likvidálta a teljes Wild csapatát. Hát itt el kellett volna találni a Wild-ek nehéz, és akkor kb. Ez egy körértékű frag lehetett volna. Hát ez valóban egy úristen szintű kör volt, mert azzal, hogy feltoltam idet, és dobozoknál megtalálta a pozícióját, 3 olyan játékossal is szembe találta magát, sőt 4-en ugye Bocó végül is patkányról próbálta meglepni, nem sikerült. És megint középpel próbálkozik, de ezt most nyilván infózta, hogy 2 játékos is minimum látott ott, tehát ez egy ilyen mid push, ez egy ilyen mid control kör lehet, amit előhívott Zen. Hát a kérdés az, hogy milyen gyorsan tudnak erre reagálni. A Volgár játékosai megvan az entry frag már Zennél, az imént említett játékosnál. A füstök még mindig nem annyira jók, tehát itt se rövidről, se konnektorból nem jó a White-nak. Ellenben Foda nagyon jó ütemben nézett rövidről, tehát neki jó a game sense, ő tudja, hogy mikor kell kinézni, ez egy rendjén is van. 4v4-ből folytatódik tehát tovább a küzdelem, Foda, illetve a Bolitó Hazy, akik itt... Mi Foda? Foda, igen, úristen, megint egy fészelés, nagyon jó. Tehát azzal az M4-jel, hiába rátév az a hang tompító, ami egyébként gyengíteni, ő ugyanúgy a legközelebbi fregelésekre használja. De még mindig játékban van a White, tehát, hogy mondjam, ketten vannak, de 2-re lesznek, hogyha leugranak B-re, mert pedig nagyon úgy tűnik, hogy ezt Bolított közben Foda, hát Foda már 3. fragnél jár, az igazság, hogy nagyon jó pozícionálja magát ebbe a körben, mindig a lehető legjobb helyeken van, és most eremmel fogja valószínűleg Rézit oldalba lőni. Igen, egy jó kis halántékos lövéssel. 14-10 a Volgárnak, egyértelmű előny, rengeteg force bite láttunk a White-tól, talán pont 2-t is, ami talán nem kellett volna. Mert így utána egyiket sem hozták le leginkább, tehát erre gondolunk, persze igazolta volna őket, hogyha ezek a force buy-ok tudnak kört hozni, de nem. Hát 1 kört hoztak egyébként terrorista oldalon. Ez nagyon gyenge. Az előző körben, ami nagyon fontos volt Fodának a játéka, ugye Zen entrizett, de azzal, hogy Foda 10 HP-val bevált egy olyat, hogy kidob egy füstöt, dob egy flash-t és áttör rajta, és ki tudta szedni aztán Bódítót létraszobában, és ezzel kapás, ugye Bódítónál volt létraszobában a bomba, volt info bombáról, újra lett emberelőny, tehát így öröm-boldogság volt. Ez Foda köre volt egyértelműen, de eközben a Wild ugye kényszerített vásáros kör kell, már a 14. köre van meg a Volgárnak, tehát egyre közelebb vannak a győzelemhez. Ennek ellenére úristen, egyik pillanatra a másikra az 5v2-ből 2v1 szituáció alakul ki. Flash marad 1v2-ben. Osztott képernyőn, hogy mi történik. Ugye, már rakják a bombát, Flashnek megvan egy ember, 1v1 szituáció. Bocó és Flash között. Flash Mitucsen lehozza az 1v2-t és 4 embert lőtt, 12 HP-ja marad. És a Volgár lehozza a 15. körét. Mit csinált a Wild? 5v2-ből volt ez? 5v2-ből volt ez a szituáció, amit RML és Flash hoztak, de legfőképpen Flash. A Wild most nem örül, az biztos. Hát amennyiben az utolsó előtti szögbeütésre gondolsz azon a bizonyos koporsón, akkor az biztos, hogy Flash volt, de itt Teremel is kalapált 1-2-t, főleg itt a kör közepén, amikor visszahozta az ember hátrányt. Ténylegesen nagyon jól megcsinálta ezt a körét a Volgár, nem lehet panaszok egymásra. Flash is megoldotta az 1v szitut, Eremelnél ott van megint csak az első vér, Nej folytatja, és szerintem ez most rövid úton le fogják rendezni, úgyhogy hamarosan, pontosan, ha csak Bocó nem hozza le az 1v4-et,
de nem hiszem, hogy ez meg fog történni, úgyhogy itt nagyon úgy néz ki, hogy a Volgár alsóágról hozza vissza. És van. hát nem azt mondom, hogy a lehetetlen megcsinálja, mert szerintem számukra ez nem volt az, de hátrányosabb helyzetből képesek voltak győzedelmeskedni és megnyerni a HyperX kupát, az első magyarországi HyperX kupát, és ezzel a több mint 250 000 forintos tárgynyeremény, tehát összértéke, akarom mondani ennek a tárgynyereményeknek, az most az övék. A Cloud 2 füles, a SSD-k, pendrive-ok, tehát minden olyan kiegészítő, amire azt gondolom, hogy egy gamernek egyébként szüksége lehet. Ezúton is fogadjátok nagy gratulációmat, és hát White, ne búsuljatok, gyakorlatilag az egész kupa alatt jól szerepeltetek. A végén egy kicsit elfogyott az energia, de azt gondolom, hogy ez a mixnek a egyik sajátossága, hogy nem tud örökké kitartani. Eljön az a pillanat, amikor már egy csapattal csak egy csapat tudja felvenni a versenyt. És szerintem akkor legyen is az